Sziasztok! Novák Rihárd vagyok, és ebben a videóban TOT 10 intermét fogom nektek bemutatni. TOT egy jó egyiptomi félisten volt, és róla azt tartották, hogy ő a tudás atya. Na most ne számítsatok arra, hogy olyan bonyolult, több könyvtárat felölelő tudást fogok nektek összefoglalni. A másik irányba kell gondolkodni. Nagyon is egyszerűnek tűnő, de a valóságban mégsem annyira egyszerű intermekről van szó. Viszont nem is húzom tovább az időt, hanem bemutatom nektek ezt a 10 intermet, és hozzáfűzök némelyikhez egy-két mondatos kommentárt. Az első interem úgy szól, hogy ne a korlátaidat keresd, mert akkor körbeépíted magad velük. Ez tulajdonképpen nem szorul további magyarázatra. Ugye, ha úgy gondoljuk, hogy csak ennyire vagyunk képesek, legjobb esetben is elérjük, és nem harcolunk tovább, hogy esetleg még többet tudnánk elérni az adott dologban. Én ezt így értelmezem. A második, és itt a sorrend egyébként nem lényeges, úgy mondom, ahogyan őket feljegyeztem, hogy amire van szó, az nem örökkévaló. Tehát amire van szó, az nem örökké való. Ha semmit nem tanítok, nem is veszítesz el semmit. Ha semmit nem tanítok, nem is veszítesz el semmit. Ergo, minden valódi tudás, ebből ez következik logikailag szerintem, az belőled fakad. Ami örök, az nem maradandó. Tehát ami örök, az nem maradandó. Ezt emészgetni kell, viszont mondok rá egy példát, ami szerintem ide tartozik. A pillanat. Az örök, de hát korán sem maradandó. A bölcselkedés nem tudás, a tudás nem hallható. A megtapasztalás nem híd, hozzá el kell menned. Tehát a megtapasztalás az nem híd, hozzá el kell menned. Először azt érezd meg, hogy hogyan teremtetted azt a káoszt, amitől szabadulni akarsz. Tehát először azt érezd meg, hogy hogyan teremtetted meg azt a káoszt, amitől szabadulni akarsz. Hiszen minden pillanatban mi döntünk a sorsunk felől. És tulajdonképpen, ha megváltozik a szemléletünk, akkor lehet, hogy, sőt nem lehet, elég valószínű, hogy megváltozik a gondolkodásmódunk. Nem fogunk teret adni olyan dolgoknak, melyekkel saját magunkat szenvedtetjük, és ezáltal csak ezzel, hogy feloldunk magunkba ilyen hitrendszereket, megoldunk egy nagyon bonyolultnak tűnő problémát. Ezt így értelmezem. Akkor jársz jó úton, hogyha az idő örökké valósággá változik. Hát ez a jelenlétnek egy elég magas szintje. 9. Az idő előtt megtapasztalt tudást keresd. Az idő előtt megtapasztalt tudást keresd. Ergo szoktuk használni köznyelven, hogy hát az első pillanatban azt gondoltam, hogy. És valahogyan arra kell ráéreznünk, hogy létezik egy olyan gondolatcsíra bizonyos helyzetekben, ami az első pillanat előtt keletkezik teljesen ösztönből. Ha elég kifinomultak vagyunk, és elég figyelmesek vagyunk, akkor ehhez az információhoz akár hozzá is juthatunk, de ehhez gyakorlás kell. Szerintem. Végül, de nem utolsó sorban, a beszéd a szellemi erők elpazarlása, a lélek szavak nélkül működik. Ez elég ironikus, mert itt
magyarázkodtam. Nem. Igazából ez csak egy gondolatébresztő. Hiszen maga a beszéd, az már nem a teljes igazság. Belülről kell neked érezni, és saját magaddal, a legbelső lényeddel szükséges kapcsolatban lépned ahhoz, hogy a teljes letisztult tudást keresd, majd megtaláld. Úgyhogy remélem, tudtam valamennyit adni ezzel a mai videóval. Ha tetszett, akkor kérlek, iratkozz fel. Azért is iratkozz fel, mert a jövő héten egy olyan témát hozok, hogy a sport és a spiritualitás kapcsolata. Találkozunk április 17-én, vasárnap este 8-kor, tehát a szokott időben. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!